Szabó Lőrinc, a bazilikában zúg a harang. A bazilikában zúgott a harang, s a parkban két fiatal ember vitázott a költő égi, földi feladatairól. Én a földet vittem, s mialatt a barátommal hadakoztam, mialatt magammal hadakoztam, úgy éreztem egy harmadik áll mellénk, láthatatlanul. Egy harmadik, valaki idegen. Munkás lehetett, vagy munkanélküli, figyelte vitánkat, és én hallottam gondolatait. Így válaszolt. Ez az égről beszél, az a földről. Mégis szövetségesek. Egy lélek ez a két fiatal úr, két arcú ideológia. De hát az én bendőm, a gyalázatos enni akar, s természet ellenes vágyát se földi, se égi szó nem elégítette ki még sohasem. Szeretnék közbeszólni. Egész egyszerűen szeretném megmondani, hogy az én gondjaimat mellén zsebéből kifizethetné akárki nagy úr. Miért vagyok hát én az anyagiasság rút mintaképe, miért nem tudok én is oly ideálisan gondolkodni, mint ők, akik csak a jó vagy a rossz angyalok harca iránt érdeklődnek. Holott én, aki ugye hordtam tudjuk a követ, hogy legyen lakásuk, ha nem is fényes, de jobb az enyémnél. És a ruhájukat szőttem, megvartam, aki a földet túrtam, cipőt, kalapot csináltam nékik, stb. S fűtöttem a gyorsvonatot, mikor gyógyulni, tanulni Kapriba vagy a Dolomitokba utaztak, s aki láthatatlanul dolgoztam nekik ezer meg ezer alakban, mondom, szeretnék közbeszólni. Hogy én az önző materialista szintén ember vagyok. Noha sokkal jobb volna, ha buta baromá degradálnának a fiatal urak. Szeretném megmondani, hogy az én szemeim is látni akarnak. Isten teremtett engem is, a szépre, jóra, ideára. Van hajlandóság bennem is, és az én gyermekem sem kutyakölyök. Bár elsősorban enni kér. S amennyit a boldogok érnek, annyit az én lelkem is ér. Miért nem néznek hát rám is olyan érdeklődéssel, mint a levegő angyalaira? Miért nem beszélnek helyettem, aki még bánataimat sem tudom Isten törvényszéke előtt elmondani tisztességesen? Miért nem dolgoznak, ahogy tudnak, azon, hogy valamikor én is örüljek, hogy ne dolgozzon annyit az anyám? Miért nem bíznak, hogy lesz nekem is ideálom és hazám? S e hazában valahol lesz még számomra hely, ahol egy kis nyugalomért meghalni mégsem kell. Miért nem mondják? Miért nem érzik ezt az angyali fiatal urak, akik oly lelkesen távcsövezik a jó és rossz angyalok harcát? De nem látják a legszomorúbb harcot. S hogy én közönséges állat maradok az örök szegénységtől. Mi alatt a bazilikában zúg a harang, és ők, meg utódaik, századokon át vitáznak a költő égi, földi feladatairól.